szoppannak bele a vízbe. Hadd nézzen! Hát egyelően óvatosan, nem úgy, hogy hopp, na, ott egy kicsit óvatosabban, fiatal ember is, így van. Figyeljétek az órát, 37 van, tehát 50-ig lehetséges az emelegítés, utána pedig a futamok között majd a 9 és a 10-es pálya, amit ki most 8 és 9-es pályának láttuk, hiszen ugye át lesznek számolva, mert a 0 az 1-es, és így számszatilag fölfelé a sorrend. Nem jó szemüveg. Jó a felvétel? Pedig ezzel csinálom. Látom belőle vizet. Gyerünk, Bedi! Gyerünk! Figyelj, mindenki fogja merezze szélét, hadd nézzen, rendben van, nem igazgat már semmit, figyeljetek! Elkészülni. És ez volt a rajt, újonc, B-fiúk, és a harmadik futam. Gyerünk! Szépen megy. Ennyi, nagyon szép, nagyon szép. Ki akar? Jó megy. De most is nagyon lazán veszi. Igen. Gyerünk, Benni, húzd meg! Elindul háton, és nem... És a mellette lévő is automatikusan háton úszik. Csak a visszafele az kéne, hogy hopp, és akkor már itt legyél. Ja. Mindegy. Nem szeretnénk vele szólni. Jó, mondja nyugodtan. Szeretem magad. A következő annyira nem hallatszik. Még 3 újonc korcsoportos fiúk, de Szavasi Zoli, Pepányi Márka és Sipeki Laci. Tehát 3. Szépen csinál, jön. Nem látod most, hogy meg is akar. Igen. Ez a baj, hogy szerintem az önök is mondta, hogy nem látod. Nem volt meg. Nézd meg, milyen szépen jön. Nagyon szép. Nem arra. Gyere! Gyere, Bedi! Húzd meg! Gyerünk még! Gyerünk! Ez az! Na, Amikor marha magasan vezet valaki, az is Gyere, Beni! Gyere! A csajok közben. Húzzad, azaz, nem. Gyerünk! Nem vagyok benne? Nem, jó vagy. Majd a fiúk, amikor felöltöztek bőven, de szépen majd sétáljatok át az atlétikai. Ferenc Janka, Patizi Emese, Fekete Kaka, Szerdahelyi Torka. Vízberányok, újonc B-korcsoport. Mindenki fogja a medence falát, végignézünk, rendben van, figyeljetek! Elkészülni. Kérem szépen a medencenőgök csak azok legyenek, amikor versenyezni fognak hozzánk tartozó közöttük. Legalább egy 3-4 méteres távolság a lányok, gyertek hátul, egy ilyen 3-4 méteres távolság. Akkor látszik, hogy itt az edző, és tehát csak a versenyző és a pályavölgyelők legyenek. Na, itt vannak ezek a lyukak, így van. Mi van, nem nézed? Nem jó helyen szó. Én nem, mert ideges vagyok, ilyenkor nem tudom. Majd a befutóban. 42-43-nál fordulnak. Oké, gyere!
Gyertek, lányok! Még egy és utána még egy futam. Nagyon jó, hogy a hölgyeknél is, a hölgyeknél, ilyen sok... Gyerünk, lányok! Húzd meg! Húzd meg, Inez! Húzd meg, gyertek, lányok! Húzd meg! Gyere! Gyere, Inez! Gyere! Gyere! Ez a Fanni, gyerünk! Negyedik! 48, 49, 55, 61, 62-es rajtszám. Még hiányzik, várjuk. Szikszai Máté, Fejes Balázs, Víz Marcell. Beszélgetett a sráccal, aki szerveztéket valami, azt mondta, hogy milyen szervezet. Maga a szervezés? Az egész. Egésznek a... Vérelmény. Ez is 800, meg az is 800. Egyenként. Tartomány. Hol? Előtt, ha jól látom. Ugye? Jól látom. Gyerünk, Peti! Hányadik? Most előzte a narancsárgát. Most előzi a zöldet. Hú, de jó megy! Nagyon jó. Gyere! Ez a gyengébbik futam van. Ezt neki 3 körre kéne verni. Mindenki, hát nézd meg is. Mindjárt az élen. Nem, lelassult. Nem, hát ezt a futamot biztos, hogy megnyeri a Bender úsztát, nem arról van szó. Az úszás is simán megnyerte, csak ez a rosszabbik futam. Az előzőben voltak 30-an. Én is, nem úszok mellettem senki a pápa. Bender feljebb kell lépni a Első lesz, mindjárt első. Gyere! Nagyon jó! Mindjárt első lesz. Lehet. Nem baj, te szeretsz esőbe futni, igaz, Kristóf? A Viki kifejezetten szeret esőbe futni. Szavasszal a lányok. Azért mondom, hogy ott szakadt az eső. És szeretek esőt. Gyerünk, Benni! Benni, feljebb kell! Gyere! Húzhat! Bendegúz, gyerünk följebb! Följebb! Bendegúz, menni kell! Gyere, Beni, gyere, Beni, gyere! Nagyon jó! Bendegúz, gyere! Igen, megy a hárba! Piros Bélány, 3-as kategória. Miután fog elrajtolni 11-50-re. Mindenki legyen itt a rajtnál. Nézd oda, gyönyörű, gyönyörű! Gyerünk, Benni, ez az! Második. Jó, már második vagy. Azért mondom, hogy ezt meg kell nyernie. Ez az utolsó kör, nem? Igen. Kiabálunk neki valami. Kiabálunk. Gyere, Beni! Már elindult. Már jön. Első. Mindjárt, kanyarból, igen, a kanyarból. Jaj, de szép, gyere! Megelőzi, megelőzi! Gyerünk, Benni! Mindjárt kész!
Elindultak. Jaj. Tudok odaadni. Hátsó részébe vagyunk. Úgy de fut az a lány. Viki 5. De azért az is ott van rajta, nem? Fanni van mögött, a Viki mögött, itt a szélén. Gyertek, lányok! Ezt tudom ki. Menjél, Inez, menjél! Menjél, jöjjetek, lányok! Menjél! Fanni, gyerünk! Menjél befele! Körbe, belülre! Fáj a lába. De miért az külső körön fut az én lányom? Mert így bejönni, előzni, jó ez így, látod, most is előzni, nyugtatás. És a szépe, nézd meg, hogy megy elő. Utolér, Inez! Gyerünk, Inez! Gyerünk, Fanni! Gyerünk, Miki! Gyerünk, Azokat ott előttünk meg. Gyerünk, Miki! Akik ott vannak. Gyerünk, Inez! Inez már 2-t megelőzött. Igen, a Viki is megy följebb, úgyhogy ezeket Húzzátok! Gyerünk, Fanni, húzzad alá, vagy menj a lányok után! Most már mindjárt. Menjen a lányok után! Gyerünk! Ez a piros nem az eleje, igaz? De ez a piros az De ez nem érdekel senkit. Ő az Ürögi Zsófival szokott együtt versenyezni, mert igen, Olyan, mint a lányoknál a izé. igen, ők a... Na, Ürögi Zsófi mindig megveri. Nem sokkal. Nem Hát sokkal. de azért megveri egy olyan 10 Ez a lány csak 2006-os benne. De nem is az. Aztán kóbel. Gyerünk, Inez! Gyerünk, Inez! Nyomjad! Följebb! Érd utol! Hajrá, lányok! Menjél a Viki után! Viki, menjél! Gyerünk, Inez! Menjél, Fanni, húzd meg! Fanni, gyerünk, menj a Viki után! Gyerünk, Fanni! Menjél, Inez, utoléred, menjél! Hajrá, Fanni, menj a Viki után, azaz! Gyerünk, lányok! Gyerünk, lányok! Ez az, Fanni! Majd a végén meghalhat. Gergő! Az nincsen elállhat. De nem tudunk ott lenni. De nekem mindjárt ott van, 5 perc múlva. Gergő! De nem vagyok bemelegítve. Akkor menjél le! Gergő! Szurkolok! Újonc Bélány, 4. futamát várjuk. Fussál, Inez, fussál! Gyere, Inez, pörögjél! Húzzál vele! Előzd meg! Jó! De szép volt! Futam már a szerdülő hölgyeké lesz, hogy menjenek a versenyirodához a beállításhoz. Kérem szépen a dobogóról gyertek le a dobogóról. De miért nem vetti fel a melegítőt? Köszönöm nagy szeretettel és tisztelettel a Magyar Szövetség főtitkára dr. Nemes Nagy Tiborgat felkérte Budapest versenyzője. 4. lett Gyalógi Inez, szintén a Tempó Aqua Sport Egyesület Budapest versenyzője.
A dobogó harmadik fokára szólítom Knap Flórát, ő az orci versenyzője Oroszlányból 5:18-as idővel. A dobogó második fokára szólítom Ferenc Jankát, Veresegyház VSK. Veresegyház 1 másodperc a különbség, 5 perc 17 másodperc. És ebben az évben az U1-es hölgyeknél az országos bajnok Pap Laura Jogging Futóklub Kiskunfélekháza 5 perc 10 másodperces idővel. Negyedik, Fiala Péter, Esztergomi Triatlonklub versenyzője. Laura, Csili, Molnár, Anna összeállításuk kis hölgycsapat, kérem őket ról érkeztek Szerdahelyi Dorka, Bánhegyi Panna Teja és Csele Szintia. És közben kérdezem a marsiakat, nem látom valóságokat, hogy hol lehetnek, hiszen nagyon jó lenne, hogyha a tanítványok fölállhatnának a dobogó harmadik fokára. Ebben az évben a győztes csapat az U1-es hölgyeknél a Tempóakva Sportegyesület Budapest csapata Gyalog Inez, Majdik Fanni, Szabó Viktória összeállítású hölgycsapat. Gratuláció is a taps, és arra kérem a győztes és a második helyzet csapatot, hogy ne legyetek már nagyon messze, szerintem megjönnek a barcsiak, hogy legyen egy közös kép, akkor is, hogy teljes legyen. Hogyha esetleg itt maradtok a közelben, akkor megjönnek a barcsiak, akkor mondom ezt nektek. Köszönöm szépen, jöjjenek a fiúk! Ügyesek vagy. Akkor majd rohanunk le. Menjetek föl. Jó, de ez fontos. Hol vagy? Annyira nehéz. Jó. Gondolom az érintett edzők még egyet. De az előbb, hogy mondtam, hogy a következő újonc sportcsoport eredmény listájára is kifüggesztésre kerül, hogy már leellenőrizték mind az egyéni, mind a csapat. Kérem, hogy jelezzék a már olyan gondot. Gyere közelebb, Dani. De ne az arcod elé a fiam. De már nagyobb vagy, Fanni, mint én. Mehet? Ha mehet, várja, bejjel. Aj, mindjárt. Most nem sosem. Ne tedd az arcod elé. Lejjebb, lejjebb. Az én nem látszódjon, gyere. Elkasol. Kész.